sok jóga órán és meditáción veszek részt, és korábban, amikor még nem ebben a szakmában helyezkedtem el, akkor meghallottam ezt a szót, hogy meditáció, akkor egy ilyen nagyon lassan épülő, valahova kiteljesedő hangutazásra számítottam. De mióta ebben vagyok, és ebben próbálom feldolgozni a velem történteket, próbálom az életben tapasztalt dolgaimat belefűzni ezekbe a dolgokba. És egész korán, mikor abszolút nem tudtam, hogy mihez kezdjek, vagy hogy építsem ezeket a dolgokat fel, akkor jöttem rá, hogy az életben, amiket eddig tapasztaltunk, ezeket át tudjuk vinni zenében is. Hogyha kicsit szomorkásabb, akkor ezt mondhatnám úgy, hogy mollos. És amikor kiderül ez az egész, vidámabb lesz, akkor dúros lesz. És továbbá vannak olyan dolgok az életünkben, amikor megállunk, és azt érezzük, hogy na most el kell gondolkoznunk, mert valami történt, valami olyan dolog, ami ledobott arról a hegyről, ami eddig kialakult körülötted, vagy felépítettél. És ezek nagyon fontosak az életben, ezek az amplitúdok, hogy kialakuljon a személyiséged, vagy bármi, amit meg kell tanuljál. Fontos, hogy ezekre figyeljünk. És a meditációban is így próbálom felépíteni a zenét, hogy egy nagyon lassan épülő hangokra, egy nagyon békességes dalt próbálok felépíteni, és mikor elérünk a katarzishoz, akkor megáll minden. Akkor ott vagyunk, és elgondolkozunk. Nem is volt ez annyira rossz ez az előző állapot, nem is volt annyira jó, de inkább lennék abban a biztos pontban, ami az imént volt. Mikor elvesztettem édesanyámat, akkor nem tudtam, hogy bármit fogok ezzel kezdeni, ezzel a történettel, vagy bármi jót ki tudok ebből majd venni. És bekerültem az állami gondozásba, és az egy nagyon rögös út volt. Mindenhol azt éreztem, hogy én vagyok a kirekesztett, tesóim szégyeltek az iskolában. Az iskolában én voltam a fúj cigány a hátsó sarokban. És akkor ilyen nagyon bántónak éreztem. Nagyon fájdalmas volt, hogy így sehova nem tudok, elkerültem otthonról, egy olyan közegből, ami egy kisgyereknek nem feltétlen jó, vagy nem az épülésére van. És bekerültem ebbe a intézménybe, és találkoztam emberekkel, akik hasonló problémával álltak így a világ előtt. És próbáltam ezeket így befogadni, meg megjegyezni, emberismeret, meg mindent így próbáltam elraktározni. És kikerültem az állami gondozásból, és nem akartam annyiban kimeríteni az életemet, hogy kikerültem, itt egy kis csomag, és akkor vége, feldolgoztuk ezt a korábban megélt traumákat, és elkezdtem zenélni, és erről beszélni, és a zeném által meggyógyítani embereket. És mikor eljönnek hozzám egy ilyen órára, akkor végig kísérem őket, nem szavakkal, hanem hangokkal. Hangokkal próbálom elmesélni nekik, megéltetni velük ugyanazt, ami az életükben is egy ilyen nagyobb lenyomatot próbál hagyni a lelkükben. Az intézet az egy olyan utazás volt, ami csak hálával tartozom, mert
ott tanultam meg értékelni azokat az apró dolgokat, amikben ma kiteljesedhetek. Például elkezdtem zenélni, elkezdtem festeni, elkezdtem sportolni, és hogyha ez nincs, akkor ma nem vagyok itt. És édesanyám halálát is próbáltam így felfogni, hogy ő meghalt, de nem árva lettem, hanem gazdag lettem. Gazdag lettem azzal, hogy tudom, hogy volt egy pont az életében, egy gondolatfoszlány, amivel ő azt tudta mondani, hogy jó, kilép ebből az erőszakos, bántalmazó kapcsolatból, de nem tudott másképp, és csak átadta magát. És sajnos meghalt, de viszont ott volt a másik oldala ennek a történetnek, amivel azt mondta, hogy a gyerekeit ezzel fogja tudni megmenteni. És igazán ez volt a legnagyobb ajándék, amit kaphattam. Elkerültem egy állami gondozásba, elkezdtem zenélni, és megismertem őt is, és magamat is, és nagyon sok olyan embert, akik ma itt ülnek, és velem zenélhetnek. És csak hála van bennem. És ez szerintem minden egyes meditáció lényege, hogy ne akarjunk a csillagokba elrepülni, hanem csak a saját életünkben megkeresni ezeket a csillagokat, amiket meg tudunk fogni, meg tudunk benne kapaszkodni, és visszacsatoljuk ezekhez a traumákhoz, és azt tudjuk mondani, hogy hálás vagyok, hogy itt lehetek. Thank you.
Thank you.
Köszönjük szépen!